Hölgyeim és uraim, szeretettel köszönöm Önöket ma este a Várfog Galériában. Nagyon örülök, hogy ilyen sokan el tudtak jönni ma este erre a különleges kiállításra, illetve ezekre a különleges kiállításokra, hiszen több kiállításról beszélünk ma este. Ha figyelemmel kísérték az idei programjainkat, illetve az idei kiállításainkat, akkor azt hiszem, hogy nem mondok semmilyenféle meglepetést, ha azt mondom, hogy a Várfog Galéria idén 20 éves. Azt hiszem, erről már mindenki értesült. Ennek kapcsán 2010-ben egy egész kiállítás sorozatot tervezünk. Ennek első állomás ugye a Paradogma volt, meg a papíron nem régen, és most jön a Crescendo, illetve az Impulzó kiállítások, és ezt még követik más kiállítások ennek kapcsán. Ugye 20 év igen hosszú idő, és a Várfog Galériának elég sokrétű története van, elég szerteágazó története van, úgyhogy elég nehéz lett volna egy kiállítás keretén belül bemutatni vagy besűríteni mindazt, amit szerettünk volna önökkel megosztani ennek az évfordulónak a kapcsán. A Várfog Galéria 20 éve természetesen nem így alakult volna művészei nélkül. A hosszú évek alatt kialakult egy művészkör, mely jelenleg 18 művészt számlál. A jelenlegi kiállítás itt az XO teremben ehhez kapcsolódik főként. Szerettük volna mind a 18 művészt, aki most a művészkörhöz tartozik, együttesen bemutatni. És ugye hát a cím Crescendo és elég beszédes. Ugye azt hiszem, hogy mindenki tisztában van a crescendo zenei fogalommal, tehát ugye a crescendo a zenei hangok fokozatos növekedésére utal, és ezt lefordítva a Várfog Galéria történetére, ugye azokat a hosszú éveket jelképezi, amelyet a Várfog Galéria, illetve a Várfog Galéria művészeinek munkássága képvisel. Illetve ugye a crescendo szót, ha a zenei kontextusból kiemeljük, akkor igazán sokrétű fogalommá válik. Ugye azt jelenti, hogy növekedés, gyarapodás, és ennek kapcsán ugye lehet különböző szemszögből is megvizsgálni ezt a szót. A jelenlévő művek mindegyike erre tett kísérletet, és azt hiszem, hogy önmagukért beszélnek, úgyhogy majd hagyom önöket körülnézni a termekben. Ugye mivel 18 művészről van szó, 18 nagyon különböző munkáról van itt szó, úgyhogy igen, változatos mindegyik teremnek az összeállítása. Úgy gondoltuk, hogy hát a legmegfelelőbb módja ennek, hogyha zenével kísérjük ezt a megnyitót, és mivel Chopin év van, ezért úgy gondoltuk, hogy ez is a legjobb alkalom, hogy egy Chopin darabot válasszunk erre az alkalomra. Chopin a következő darabot, amit hallani fognak, zongorára tervezte, vagy írta, bocsánat, komponálta. Viszont hát player zongorát most nem tudunk önöknek mutatni, viszont egy gyönyörű elektromos zongorát, és Chopin Nocturne B-mollját fogják hallani, előadja Kálmán András, és köszönöm szépen a figyelmet.
hogy alakul. Megnéztem. És mi van a ilyen nem kell. Ja. Mi van azok a szállam? Az itt már, tehát, hogy ilyen tényleg. A másik teremben is van ilyen terem. Liza kiállítás.